második rajt úgy, hogy most már teljesen jól sikerül, bár a 8. pályán a szőres csapatát elfordított egy kicsit a szélre, nagyon gyorsan korrigáltak a hajóban ülő sárkányhajósok. Jönnek a csapatok és 200 méterük van, és akkor gyorsan az időeredményekről. Az eddigi legjobb időeredmény a használható Szeged csapatához küldődik 0858-al. 0858 ennyi volt az ő eredményük. Meg kell néznünk, hogy a mostani csapatok közül vajon ezt az időeredményt valaki képes-e megdobni. És a hajukat is, hogy még ők biztatják magukat, és van energiáik arra, hogy kiállítsanak, akár még friss sárkányra jellemző talán. Orványosok nagyon biztatják a csapatokat, nagyon-nagyon jól jönnek, és egy kicsit szorosabb betudó válaszok, mint az idén, de úgy tűnik, hogy a 6-os pálya, az tovább is egy nyerő pályának jön, a 6-os, 6-os és a 7-es jött a 6-os hajóra, de azt gondolom, hogy a 6-os pályától nem lehet elvenni a Dunafüred sárkányokon, nem lehet elvenni ennek a futamnak az elsőségét. Szép volt Dunafüred, szép volt a többiek befutója is, nagyon egységesen jöttek a hajók.